Látjátok, feleim, szömtükkel, mik vógymok, és a por es homó vógymok. Mennyi miloszben teremtővé elevé mie üsemünköt Ádámot, és aduta valanéki paradicsomut hazoa, és ment paradicsomban való gyimilcsektől mondaneki élnie. Héjon, tiltoá őt, így fa gyimilcsétől. Je mondoá neki, miért mi mennék. Isa, kinapon emdől az gyimilcstől halálnak halálá elholsz. Hadd lává holtát teremtővé Istentől, gyere feledevé, engedély ördönginte tűjének, és evék az tiltva gyümölcstől, és az gyümölcsben halálut evék. És az gyümölcsnek úl keserű vala vize, hogy turkokat mögé szakasztja vala. Nem híjon magának, gyere mendő fajának halálut evék. Haragovék Isten, és vetevé őt ez munkás világbelé, és léjön halálnak és pokulnak fésze, és mendő nemének. Kik azok? Mi vagyunk. Úgy ezt ti látjátok szümtükkel, Isa, és nümi ember múlhatja az vermöt, Isa mend azhoz járó vagymok. Imádjuk, Urunk Isten kigyirmít, ez lélekért, hogy jorgasson ő neki, és kegyidjen, és búcsássa mendő bűnét. És imádjuk Szent Axim Máriát, és Baudog Mihály Arkangyélt, és mind angyaleket, hogy imádjanak érette, és imádjuk Szent Péter urat, kinek adott hatalom ódania esketnie, hogy úgy a mendő bűnét. És imádjuk menszentököt, hogy legyenek neki segéd Urunk színe előtt, hogy isteni ő imádságok miatt búsássa ő bűnét, és szabadítsa őt ürdöngildetítől, és pokol kínzatójától, és vezesse őt paradicsom nyugalmábeli, és adjon neki mennyi országbeli utat, és mendiauban részét. És kiássátok Urunkhoz, hármul, Kyrie eleison.